Az ezredik magyar filmhíradó pereg. Ezredszer fogja el a lencse a magyarság és a nagyvilág történelmi pillanatait. 1000 évig szavakban éltek a magyarság tettei, 20 év óta mozgóképekben is megmaradnak. Hitelesebb és pontosabb lett az igazság e képes krónika által. Hitelesen és hűségesen bizonyítja a magyar életet, vitézséget, munkát, jókedvet a késő unokáknak. Ez a képes krónika elmondja nekik, hogyan emelt föl minket a mélyből az igazság. Komárom hídján Jókai bölcsője előtt állt a trianoni tilalomfa, amikor a filmhíradó először fényképezte a Csonka hazárt. De a Csonka országban helyén maradt a katonaszív, s fölragyogott a vitézi eszme. A karddal szerzett ország fiai a kardra bízták a föltámadást. Romok felett fénylik, s vitézeket avat Horthy Miklós kardja. Mert vitéz lélek kell a romok elhordásához. Leventék s levente lányok sereglenek a vitézek nyomába, a kipróbált, viharvert hősök mögé sorakoznak a magyar jövő hősei. Pattogzik már a tövis, a trianoni tövis koronáról. Él a magyar alkotmány! Kormányzó úrunk 1927-ben ünnepélyesen megnyitja a kétkamarás országgyűlést. Vitéz nagybányai Horthy Miklós bevonulásának 10 éves fordulóján a nemzet tomboló lelkesedéssel ünnepli a haza atyját, a világhírű katonát és országló bölcs magyar. Gömbös Gyula az új magyar miniszterelnök. Új lendülettel, sugárzó bizalommal és tetterővel vezeti a magyar politikát.